Jakkari, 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 jakkari. A bátor kis indián száguldozik póni lován. Jakkari, És kismendörgés! jakkari, És kismendörgés! vágtat vele, mint a szél, az állatok nyelvén is beszél. Jakkari, jakkari, jakkari. Castor a felnőtt. Hol találkozunk Castorral? A folyónál? Az új gátnál, aztán együtt megyünk felfedező útra. Felderítsük a folyó felső folyását. Hé! Bocsi, Jakari! Hé! De... Nagyon sietünk! Az új gátat mielőbb meg kell erősítenünk. Meglátod, milyen fantasztikus lesz! Sziasztok, hódok! Castorért jöttem. Castorért? De vajon hol lehet? Castor, mondtam neki, hogy nem játszhat az új gáton, amíg nincs teljesen kész. Éppen ezért. Nyilván az új gáton játszik. Jaj, ne! Rohang! Folyó, ne mozdulj! Én parancsolom, Castor, a legnagyobb hód! Add fel, vesztettél! Ó! A gát! Tarts ki, jövök! Azt hiszem, ezúttal nagy bajt csináltál, Castor. Olala! Ezért lesz nem ulas. Tűnjünk el innen, mielőtt ideérnek a hódok. Castor! Hányszor mondta már anyád, hogy nem szabad a gáton játszanod? Igen, ez már sok nekünk. Elég volt. Elég volt. Elegünk van belőled. belőle. Mikor fogsz Elég végre volt. szót fogadni? Most miattad építhetjük fel újra az egész gátat. Tűnj el a szemünk elől. Castor, hová mész? Ne menj túl messze a folyótól, haza kell menned. Nem. Unom, hogy úgy kezelnek, mint egy hódkölyköt, nem úgy, mint egy felnőttet. Felnőttet? Jól van. Felnőtt vagy. De a felnőttek nem csinálnak butaságokat, úgyhogy menjünk vissza. Nem. Elmegyek a dombon túlra. Át a másik völgybe. Jó, de minek? Szórakozni. És ott végre nem toll le senki. Egyedül az unalmas és veszélyes is. És ha összeakadsz egy rozsomákkal. Rozsomák? Az nem gond. Ha! Nagy hód vagyok, már nem félek. És a hideg, az éjség, attól nem félsz, Castor? Még egy ilyen makacs hódot. Jobb lesz, ha szemmel tartjuk.
fordulhatunk vissza? Elég lesz, Castor. Tényleg nem mehetünk tovább. Megvan! Kidöntök egy fát, és lesz hídunk. Ha tényleg át akarsz jutni, ne törd magad. Tudok más módot. Na és most már hallgatsz rám? Nem! Még most sem hallgatsz rám, mi? Teljes a siker! De ez a fa túl vékony. El fog törni. Csak azért mondod, mert félsz. Én bátor vagyok. Tessék! Ez őrület. Próbálj visszahátrálni, de szép lassan. Castor, jól vagy? Hagytad, hogy annyit dolgozzak. Pedig tudtad, nagyon jól tudtad. Én figyelmeztettelek téged, de nem hallgattál rám. Akkor visszafordulhatunk? Nem, nem, nem és nem! Nem akarok! Itt álljunk meg! Ez a tisztás jó hely, letáborozunk. Először keresünk ennivalót, aztán fát, aztán tüzet rakunk. Mióta beszélsz magadban, Jakari? Akkor te tarts szemmel ezt a felnőtt hódot. Én megszerzem, amire szükségünk van. Jakari, örülök, hogy találkozunk. Búvófarkas, jól megijesztettél, de támadt egy ötletem, segítened kéne. Hallottad? Én is félek. Maradj kis mendörgéssel, majd én elzavarom ezt a farkast. Azt hiszem, ez megteszi a magáét. Köszönöm, búvófarkas. Hatalmas farkas volt. De elzavartam, azt hiszem. Hiszed? Csak hiszed? Nem vagy éhes? Nem. Megijedtem a farkastól. Általában anya és apa mindig mellettem van. Menjünk hozzájuk. Én is szeretnék már a családommal lenni. Csak menj, ha akarsz, tessék! Én megyek tovább. Már nagy vagyok. Castor! Pedig igazából már szeretne hazamenni. Kapaszkodj! Hódok nem tudnak fára mászni. Tényleg? Akkor ideje megtanulnod. Megvagy. Most mutasd meg, milyen farágó vagy, Castor. Egy jó vastag ág kell.
Tessék! Menj innen! Szép volt, Jakari! Egek! Most mit csinál? Tűnj el innen! Tűnj el innen! Takarodj! Hadd békén! Takarodj! Takarodj innen! Takarodj innen! Takarodj már innen! Takarodj! Takarodj innen! Menekülj! Takarodj! Takarodj! Feli! Köszönöm, kis mennydörgés. Anya! Apa! Többé sosem hagylak el titeket, úgy hiányoztatok. Te is hiányoztál nekem? Jakari, gyere velünk! A hódok most nagyon nagy lakomát csapnak. Közkásztor, most nem. Sietek vissza a családomhoz. Alig várom, hogy az enyém közt lehessek. Viszlát, Jakari! Viszlát, barátaim! Viszontlátásra! Magyar hangok. Cető Ádám, Karácsonyi Zoltán, Molnár Levente, Ungvári Zsófi. Magyar szöveg Kövesdi Lám Zsuzsánna. Hangmérnök Pap Krisztián és Jung Norbert. Szinkronrendező Gömöri B. István. A magyar változat a Minimax megbízásából a Subway stúdióban készült.